Üdvözlöm a Betclic TV nézőit, Endre vagyok, legjobb hétvégi tippjeinkkel. Először látogassunk el a spanyol ligába, ahol a Barcelona szeretné csökkenteni ponthátrányát a Real Madriddal szemben. Erre remek lehetősége lesz a hétvégén, amikor meglátogatja a Villarrealt. Bár Messiék ezzel a csapattal szemben nem mindig olyan eredményesek, mint más kisebb csapatokkal szemben, a múlt hétvégén megmutatták, hogy hogyan kell győzni idegenben, amikor 4-1-re verték a Malagát. Szerintünk most is győznek, és a Barca tuti tipp lesz. Fogadjon rájuk 1,25-ös szorzónkkal. Mindeközben Angliában a hétvégén az FA kupa meccsei jelentenek nagy izgalmakat, és ezek közül is a legnagyobb csemege a Liverpool és a Manchester United összecsapása lesz. Vajon kiütik-e a Man United-et Kenny Dalglish emberei? Szerintünk képesek a csodákra az Anfielden a pool játékosok, és ezért azt javasoljuk, hogy fogadjon ő rájuk 2,50-es szorzóval, tehát pénzek 2,5-szeresét nyerheti vissza, ha a Liverpool győzelmére fogad. Itáliában mindeközben az Udinese a meglepetés csapata a Serie A-ban, most a tabella vezető Juventus otthonában próbálja megmutatni, hogy miért száll Itáliában mindeközben az Udinese a meglepetés csapata a Serie A-ban, mindössze 3 ponttal marad le a tabella vezető Juventustól, amelynek otthonában játszik most a hétvégén, tehát a trónkövetelő megmutathatja, hogy miért is akar bajnok lenni az idén. Szerintünk azonban kicsit elbizakodottak, és a Juve 2-1-re nyer és megállítja őket. Ha erre az eredményre tippel, akkor pénze 7,5-szeresét nyerheti vissza. Ha pedig új játékos, aki először fogad, rizikómentes 11 000 forintos tippjével több mint 82 000 forintot kereshet. Tehát ne habozzon, tippeljen a Betclicen!